Mondjátok egy sokat, amikor látjátok a Jetix-ben. Jetix! Jön november 34-kor hamarosan. Oké, fiúk és lányok. Toon Disney most kész van. Mert a Toon Disney előbb jön a Jetix. Várunk titeket hamarosan. Sziasztok! Hogy foszoljuk mindenkinek a Jetix-ben. Egy jó lesz, mert látok ma. Jó, pénz és forpat és minden. Kezdjük előről.